Egy külön csodás univerzum, ez Magyar József festészeti világa. Egy világ, mely spontán és mégis tervszerű. A budapesti Mazárt galériában láthatjuk az elmúlt 3 év alkotásait. Építi az ember a saját világát, és egyre inkább a kiteljesedés felé halad, hogyha lehet ezt így idézőjelben megjegyezni. És a világépítés közben azt hiszem a legfontosabb az, hogy azokra az élményekre odafigyeljünk, ami körülvesz bennünket, és valahogy a műveinkbe be tudjuk építeni. Nyilván ez nem ennyire tudatos dolog, mert azt hiszem az én festészetem eléggé érzelmi alapon működik. Az első fölrakott gesztusok vizuális asszociációkra egy tudatos letisztulás következik, mondjuk egy mű befejezésekor. Hogyha az ember megnézi a képeit, akkor ez a rétegzettség az egyből feltűnik. Ahogy gondolkodunk, az is egy rétegzett valami. Nem tisztán jön egy gondolat, és utána lineárisan követi egy másik, hanem a fejünkben is a gondolatok egymásra rétegződnek. Az alkotó folyamatban is ezek szerint valahogy így működik a dolog? Igen, abszolút így van. Tehát ezek a rétegek előjönnek, előbányászódnak, felszínre hozza az ember, amikor egy képet fölrak, és egy olyan állapotba kell kerülni, hogy ezek őszintén kerüljenek a vászonra, illetve azzal az anyaggal, akrillal vagy olajjal a megfelelő felületre, hogy ez őszintén szóljon. 3 lépés. Nem véletlenül ez a kiállítás címe. 3 alkotótábor élményei indították el azokat az asszociációs dominókat, amelyek aztán a tárlaton szereplő képekben kaptak formát. Az egyik alkotótábor nem csak képletesen volt nagy lépés, a művész egészen Indiáig utazott. India egy óriási élmény, ott nincs mese, ott leszáll az ember a repülőtjén és rázuhan az egész ország, tehát valami fantasztikus világ. Fantasztikus színek, sikerült olyan érintetlen falvakba járni, ahol gyönyörű szárit viselő hölgyeket láthattunk, és egy mesebeli világba csöppentünk. Több ezer éves indiai freskókat sikerült megnézni, és ott tulajdonképpen igazolást láttam abban, hogy egy ilyen festészet, amelyik árad, amelyik folyamatokat ad, és hasonló színvilágú, mint az enyém, néhány ezer évvel ezelőtt ez nekem egy igazolást adott arra, hogy jó úton járok, és továbbra is azt kell csinálnom.